Tényleg benne vannak. Ha az egyik fel is az én benne. Get ready for the next battle. For the next battle. Nem egy szapicsába. Geci! Nem, hogy a passzom, hát a dragonra van már. Nem értem, hogy tudom. Yes.
De itt lehet szorozta... Megnézem, hol azt megnyitettet. 9, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 47. Nem talán én.
PlayStation-nal betölteni ugyanazt a dragonomat. Afrika. Get ready for the next battle. Afrikában jössünk. Neki meg promotion meg. Afrikában voltalod a Tekken? Fight. De milyen afrikai játékos vagy, geci? Elmész a faszomba! De mekkora egy köcsökség? Ulti miatt nyer, geci. Mekkora kombót toltam be neki, bazd meg. Hogy nem akartam rimácsát, a f... Nyomom a lefelé gombot, bazd meg! Csalók, nem csalók, csak jól tudja a kombot. Minket szíves nem veszi be, bazd meg! Akkora tryhardoló a srác. Az meg nem vagy te olyan szinten gyertek. Tessék, most te kapod be, bazd. Ult is. Tessék, ha annyira kellett, ult is. Szeva, most én nyertelek le 3-0-ra. Mit szólt hozzá, papa? Ezt visszakaptad, barátom.
Még lehet redizni? Promotion match. Vagy most másodjára verem meg. Ugye ennyi. Valami nagyon szar volt. Lement az FPS-en. Kurva szar volt valami. De jó volt amúgy. Csak az a gond, hogy ez a Yoshimitsu csak szerintem csak egy kombót tudott, vagy kettőt. Amúgy nehéz karakter a Yoshimitsu. Szóval... De az viszont tény, hogy ő... Hogy csak abba játszott jól, de úgy... Érdekes, elvert 3 nóra. Csak én elvertem őt 2x3 nóra. Jó, csak azért tudtuk... Nem is tudom, miért tudtuk kihívni egymást még egyszer, mert még csak egyszer lehet. De lehetséges, hogy azért, mert én győztem.
ha egyik veszi, és a másik vagy a másik győz, akkor utána ki lehet egyenlíteni. Szerintem ez egyenlítő alapon működik. Hogyha például kétszer veszettem volna, akkor utána nyert volna. Hogyha kétszer én győzök, és ő is redizik, hát utána megint nem lehet. Szóval, úgy mondják. Strategist. Felmentem a strategistre. Most döntsem el azt, hogy én most adudjak, vagy ne adudjak. Ahogy érzed, nekem mindegy. Én meg nem tudom eldönteni. A lehetséges, hogy nem tudnék fennmaradni már. Ugye dolgoztam is. Hát igen. Meg 4,5 vagy 5 óra helyett 4 órát tanítottam. Igaz, a 4 az elegendő nekem, de 5-tel meg csúszkán van a tankom. De... Hogyha eldöttem, akkor volna fizikókin a felkeje. Mikor? Kilenc. Ja. Ott gizmot elviszem 10-kor a kozmetikushoz. Megkezdem a kozmetikustól, hogy most készpénz, vagy tudok utálni, és ha készpénz, akkor lemeltek az automatához. De szerintem holnap így is, hogy is lehetséges, hogy el kell menjek a boltba. Vagy... De, üdítőt kell vegyek. Nem vettem ma üdítőt, és elköltöm összes üdítőt, geci. Úgyhogy... kell vegyek. Mindenféleképpen. A mi agyat nem okos, amúgy. Spinette vagy. Elbasztam. Geci! Tudod, meg fog várni.
Jó van, elmeszek a szomba. Get ready for the next battle. Get ready for the next battle. Nagyon titkos. Round 1. Fight.
Mind a kétszer elmertem. Mivel veszem elő a izét lefele, XY. Get ready for the next battle. Ne, ugyanaz nem a Reina. Nem. Hát ez úgy megver, ahogy száll. De én most én is béna vagyok. Pont ezzel a magyar fogászat, ha úgy tette. Jobbulást akkor. Én is megyek majd valamikor jövő héten. Jó játszott, de szerintem nekem lett volna ez mind. Ja, kitáncolsz, jó van akkor. Get ready for the next battle. Vettem a nyomodik. Hát spin is eltűnt. Azt mondta kettő, most negyed, három. De általában aggódok, hogy kikapjuk, hogy visszajövök a menübe. Itt a nagy kolbász, meg leszek rakva. Meg leszel rakva? Hát, meg is. Bazd meg. Ez fasza lesz. Stratégizsbe felmentem, de már mindjárt.
geci. Na ki a jobb Alisa? Legyen pénz folyékony kenyérre, meg hát tudod mindenre is. Na, szépen köszönjük, kolbász 54-55. Négy kereszt, papám! Mindegyik csak ezzel a geci ultival, hogy én ezt annyira kurva idegesítem. Ebben én nyomok 25. Most megkapod, én vagyok a jobb Alisa. Szevasz! Mondtam én! Mész a picsába! Te vagyok tovább, hogy hőjátékot készülő műtet elkenek. Lehet műleg zsugba, de önök. Ilyen... Cisztát. Ilyen cisztát. Get ready for the next battle! Jobbulás, Tomikám. Nem tudom, milyen cisztáról beszélsz. Jó van, rákos vagy. De várjál, fogászat, ciszta. Ez nekem nem ugrik be. Na mindegy. Get ready for the next battle. Ki kell húzni, vagy mi? Hát akkor tényleg nagy erőt és nagy izé jobbulás. Úgyis kibírod, mert te egy állat vagy. Nem lesz a gond. Így bazd meg. Mennyi már innél a picsába? Te! Ide figyelj! Mennyi már faszomba! G
Geci! Hát azért mondom neked, Tomi, az neked más, kb. Más semmi. Nem is kell félned tőle amúgy. Kaják nem kap... Ez a karakter, geci. Már bántad a streamemet, köcsög. Get ready for the next battle. Na köszike. Neked meg jó visszakát a száma kitartást. Fallback. Ez mi? Ennyi volt. Majdnem sikerült stratégiásból átmenni abban, nem tudom melyikbe. Ja jó, oké. Ugyanazt a pályát töltötte be randomba is. Ez egy jó kombó. Yeah.
mindegyik amúgy csak ezzel az ultival tud nyelni. Ezt a hétbe is annyi a szállal, most csak tartottam. Na itt az még oké, de ez az ulti, ez még szerintem mindig egy kalap volt. Nem tekkenhez való. Az Isten kurva fasz ez! Mit a fasz? Geci! Valaki gecizik velem? Skolbásznak a Steam-jelről indít játékokat? Mi a retkes faszom van? Tomba már geci. Ezt nem tudok lejátszani egy kört. Get ready for the next battle! Játékból? Akkor a szerverek sem. Akkor szarok a szerverek, hol vesz? Get ready for the next battle! Pedig nyertem volna az simán azzal a dragonommal. Ja, meg lett volna komoly. Tudja, hogy nyert. Beszélni fogok. Hey, what's up? Meg fajn tekszünk, jó? Az utolsót még kaptam be. Tudtam, hogy most kikagok egy ilyen fenget, bazzik. Á, el is baszom az egészet. Nem, már ideges vagyok. Felkúsz, hogy nem jók a szerverek, mert meg simán nyertem volna. Ne, utána bedöbben gyertek, kérem biztos, hogy fixen engem. Meg sem mozdulok inkább. Ezt nincs értem a megmozdulni. Úgy fasznak mozogjak. Nem értem az ilyen játékosokat. Rég geci már 10 rangban nagyobbnak kéne lenned, bazdnak. Faszomba vannak itt. Kurva ideges tört. A kezdőként bazd meg prókkal kell játszani. Most már ideges vagyok, mert már izé is szar volt, ha jó meccsekből kidobál a játék. Meg nem vesztek, az meg izé. Ash plusz. Ash plusz. És Bravrebe van, Ash pluszba, érted? Hát ez a promotion meccs, ez soha nem lesz meg már. Valami úgy érzem. Neville, what's up? De! De figyelj már, mit ír neki ott? Hogy tud neki gombot írni amúgy? Round 3. Fight.
érdekes, hogy most megnyerünk. Számos. S plusz. Az a fontos. Megfogásos. Anyádat, azt. Geci, védelkedek, egy beszopom! Végül is win. Bombanan. Kolbász, mikortól van izé? Jól van, ez izé az anyádnak. Mikor van izé? A zöldnél már le tudok esni? Get ready for the next battle. Brawlerig akkor simán fel tudok menni. És a spuszos 76 ezer Tekken power. Round 1. Fight. Mi van? Ezt mégis hogy a faszomba gondolkodom? Vagyjál ready. Legalább több pontot kap, az hamarabb eltűz innen. Erről a rangtól. De már Ranger rang. Vagy a faszomba kaptam meg azt. Ranger van a izén, utána a Brawler után. Yeah!
Szállsz meg az anyádat! Bírlókszott, akkor azért kurvára megváltozott. Milyen katúja van? Tudom, Google. Már fáradt vagyok, hogy azt mondtam. Ezt is simán ki kellett volna védenem. De megvan. Ha. What the heck? What the heck is this? Hát az a Rangerbe volt. Most jön nekem a Bravo-be. Amivel úgy nem ment fel Cavalleryba. Jóban menjen felőlem. Mehetünk? Ja, mehetünk még egyet. Én is nyertem, meg ő is nyert. Jobban használja van, de Vision eleje így van. Ja, vágj ezt. Valaki folytunk el? Előbb tudott játszani, most mi a faszom történt? Nem tud játszani? Hogy lehetek ilyen fós? Geci simán meg lett volna. Amúgy jól játszik a srác. Én is jól játszom. Vagy mármint a képességemhez képest. Hogy elbaszom. De
ilyen kopogás idején. Rögeltsék, ha hagyta magát. Mikor hagyta magát? Ja, az első menetben. Nem biztos. Szabadta magát, passzomat az alsó rugásaimba. Alulról fogok mindegyetni. Látod, ennyi volt. Ugyanazt perdeni állandóan, csak nem tudom, hogy hány rugás csinál. Ha rájövök, hogy 5 rugás csinál, akkor sima lipa. Hát, a cím is tudom, milyen rangban volt. Komolcsan most, nekem eltűnt szapít csinálnám. Fighter. Round 2. Fight.
Ezúttalom az ultit, kolbász. Ez nem ilyen könnyed, én le tudja csalni, ez nem ilyen. Anyáddal. Hát igen, hogyha nem fogásokat csinálok. A látod, ő nem kapja be. Ennem is soha nem kapja be. De jó, hogy többet nem tudok vele így menni. Jó, nem dob bele megint össze, de miért laggol? Bazd meg! Észrevettem a laggot. Persze, kapod az alsó rúgást, de ő kapja. Ész a faszomba. Get ready for the next battle. Ha lekapcsolom már ezt a hősugat, már lesül már minden. Akkor majd is lesülnek. Reina, nem a lábam sűrű. Ja. Ez a harmadik Reina, amivel harcolt. Egyiket legyőztem, másikat jó harcolt. Így van, a Reinát lehet úgy megcsinálni, korbát, mint az a animéből. Nem Alisát. Ne írj! Ez is fifis. Get ready for the next battle! Szét is kapcsolt neki az internet. Passza. Ez jó játékos volt. Szét kapcsolt az internetje. Get ready for the next battle. Ranger. Előbb mondtam, hogy a ne írja. Úgy nézett ki a Reina, akivel arcoltam az előzőre, csak az itt ilyen megszakadt. Régi Raven, tekkenetes Raven nézett. Tekken 5-ös kinézett ő. Ez Tekken 5-ös kinézett Réva. Ez
két kör után meg tudunk játszani. Na, ez jó kombója, Korvát. Na, az... Brawler megne. Mit ír Korvász? Te Korvász, mondja, hogy mit ír. This is the first time we promoted Bobbler to your other characters. I don't think. Where below fighter. And he promoted fighter. Characters. Ez összes karakterem? Ez azt jelenti, Korvász. Hogy a pékos geti álmodok? Ügyötték, hogy ezt jelent. Csak váratok. Passa. Get ready for the next battle. A kaszás mondta, fogyatékos geci állatok. Ezt mondta a kaszás. Lesz egy korbász, megvan a brother. Én is azt mondom, hogy fogyatékos geci állatok. Csak azt sajnálom, hogy itt a fölcsők meg a titék azok nem olyan jó. Olyan, mint a mindegyik ugyanaz, nem? Azért nem választottam semmit sem. Hogy is állnak az alakok sokkal a T-Box szemüveg, meg egy robotnak néz. Jinnek, ha az akkor azért mondom, de a Jinnek is azok vannak. Mindjárt gondoltam. Ah, de ez milyen gáz már. Hova itt a tekkenetes. Ez a tekkenetes korbász. Hát nem tudom. Nem tudom, olyan ugyanaz. Póló. Nem az, hogy lenne valami egyberuha, rendes szoknya, top, vagy sportos női póló, vagy vagy hosszú, vagy akármi, nem, egyfajta van, geci, csak más minta. Kb. A 7-ben jobban lehetett posztilizálni. Sokkal több volt, mint a 8-ben. Hát remélem, hogy lesz, mondom, Jinnél is hagyom az alapokat. Tökéletesen jó volt nekem.
Tudom, tudom. Még nem várom el, csak... Remélem jönnek majd. Kolbász, ott van Brabner. Mit szólsz hozzá? Itt be is jöttek később? Jó van, akkor megnyugodtam. Megnyugodtam ma, a hétben azért jobban tudtam kosztümarizálni. Mint Kazuya? Ah, persze. Vagy mint Jin. Na, úgy mint Jin. Á, nem sokkal meg. Blabrer, megvan a Blabrer, mit szólsz hozzá? Az a gond, hogy nem fogom kibírni reggelig, szóval... Nem akarok a Sandyhoz menetbe aludni a vonaton és tovább menni. Akkor jobb lesz, hogyha én most lefekszek aludni. Szerintem is. Úgyis 9-kor kell, nem kell. Te alszok egy 7 vagy 6 és felett. Tökéletesen jó. Jaj, sigai váltó, maradjál már. Nem tudok székbe sokáig aludni, mondtam neked. A leghosszabb idő, amit aludtam egy székbe, az is 1 óra volt. Utána fel is keltem. Már érzem, hogy valami másibbad, vagy nem tudok forgolódni, vagy akármi. Akkor én már felkelek. Megeszem még a csokimat. Aztán ennyi. Mit szólsz hozzá, kolbász? 4 órát tekkeneztem ma is. Tehát 88 kiló. És gin? Van egy bosztiam, ingyel, viszem és haza. Vigyed, kolbász! 9 órát beletoltam ma a játékba. 3 nap alatt. De tegnap előtt, kedden. Ez keddi nap volt. Tegnap is megpúsztam azért. Amúgy. Olyan. Ja. Akkor ennyi kombás. Guten Appetit. Gut. Ja, man. Lehet, hogy még holnap fogok egy picit, nem tudom.
Nem tudom, mennyi idő ezt itt hátul elfogolgattam. Szerintem egy 2 óra az biztos. Hát nem 2, 1. Most erre tudok akármikor szánni időt. Azt mondom, hogy holnap elviszem a kutyát kozmetikushoz, akkor utána... Utána passz. De lehet, le kell mennem kivenni a kártyára. Pénzt. Ez a búcsúm te csiga imádó székben alvós borulós hadonászós pálinka imádó kolbász ki mellé borul az asztalnak. Én mellé borultam az asztalnak. Olyanról nem tudok. Ha ez a búcsúm te csiga imádó. Nem vagyok, fáradt vagyok, mert jó, 4 órát aludtam, de dolgoztam, mint az állat. Már mindent csinálom a dolgomat, de... De éjfél után már megérzem. Hogy éjfél? Már mindjárt 3. Ez az előző melóhelyemhez... Jó, az előző melóhelyemhez képest, hogy sokkal jobban elfáradtam. Pedig ott nem mozogtam annyit amúgy. Ah, kerestem pénzt, de nem találtam. Sajnos. Nagyon szépen köszönöm, Kóbát, 50 bitkót a mód. Nem is vagyok csiga imádó a székben, nem tudok annyit, csak elaludni tudok a székben, de aludni... nem. De az a legszarabb az, amikor voltam olyan álmos egyszer. Még nyáron volt, amikor itthon volt a munkanélkülőben is. Baludtam a székbe, jól tudom? Ez akkor volt még, amikor előző maradóban dolgoztam, baludtam a székbe, és ez a felkelsz, és annyira, akkor szinte az előző munka, és annyira nem volt erőm, hogy ágyba tegyem magam, hanem így a fejhallgatóval így. Jó? Jó, akkor visszadőlünk. És ez azt a rohadt. Álmos vezér nem vagyok. 41 órás simán fent tudok lenni, ha akarnék. Csak nem akarom azt, hogy megyek Szandihoz délután. És én, mert volt olyan majdnem, hogy Érsekújváron épp hogy fölkeltem. Ma tovább ment volna a vonat, akkor Pozsonyba kötöttem volna ki. És akkor Pozsonyból megint vissza. Azt a kurva beszi, bazd meg! Kurva. Ez itt a ráadás. Csiga, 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 imádó, csiga, imádó, csiga, imádó, csiga. Imádó, csiga, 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 imádó, csiga. Ú, bazd meg. Akkor sem vagyok csiga imádó. Figyelj, az élő csigának biztos, hogy ilyen szarizéja van. Szaríze. Süssük meg. Na, próbáljuk is, süssük meg a csigát. Hát, ha a franciáknak igazuk van. Hát, ha finom. De hát a nyers csiga, hát ez olyan, mint a nyers ízét tenni. Csirkét. Vagy csak a nyers csikének az ízesítését. Ne. Most akarsz pörgetni? A végén? Jó, egye fene. Pörgessé. Gyerünk, veszem elő akkor. Idő. Nem megyek hónap dolgozni. Nincs pontod rá? Nem baj, Kóbász, amennyi bitet küldtél, azért pörgetek egyet. Kivételes okból. Annyit már csak megér. Nem lehet, hogy most lesz nekem a legszarabb. És nincs bent semmi. Majd a csoki papírba beleköpöm. Mit számít? Várja, mert ezek össze-vissza lettek egy picikét. Egyik zöld átment a narancssárgához. Egy narancsága átment a barnához.
Ez piros? Nem, ez piros. Narancssárga. És a csigából van, meg a halkaja. Ez meg mindegyikből van. Ez mi? Ez kutyakaja. Csak hogy mutassam. Épp hogy a kutyakaja. Majdnem a csiga. Köszi a kutyakaját. A kék? Azt megettem magába. Nem volt itthon édesség, és valamit akartam enni. És gondoltam, mondom, ez úgyis finom a kék, megeszem az egészet. Te is? Jó van. Kolbász, egészség. Most figyelj, ha meg a kékre vagy, akkor az azt jelenti, hogy semmit nem pörgettem. Érzem, hogy ez kóra lesz. De azért készítem az izét. Várjál, jó lesz ebben, amiben vettem a pizzát. Ha szét tudom szedni, bazd meg. Gyerünk. Sikerülni fog. Fog neki pontot. Jó lesz. Most csak ki után ez kurva jó lesz. Felem se, holgás. De ez így szar. Na, ha jót pörgetek ki, akkor a szarok maradnak. Na. Egyébként na. Amúgy nem is értem, hogy kaszás miért nem rédelt át hozzám. Hisz ő is tekkenezett. Nézd meg, Kolbász. Le vagyok tóhíve. Na jó. Azért Spi játszott velem, meg te is itt voltál jó sokat. Ja, ugye sose rédel? Ja, az más. Akkor nem haragszok. Na jó van. Kolbász, te úgyis 3 óra múlva végzel. Úgyhogy majd, amire én felkelek, már te aludni fogsz. Szóval neked még kitartást a hátralévő 3 órára. És köszönöm szépen a tömérdek mennyiségű bitkút. Ja, meg a nagyon, hát mi, nagyon, te is itt voltál, nagyon titkos, de várjál te. De te ezen a streamen voltál, csak itt nem. Az előzőn is itt voltál? Ja, ezen a streamen írtál csak be. De köszönöm szépen, hogy itt voltál. Csiga jó. Ja, most nézem, hogy csiga jó. Az nem jó. Na szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok mindenkinek, mindenki részére. Is. Meg mindenkinek is. El oz onz lururutam. Mi? Ilyen pénz folyékony kenyérre. Hát aztán reméljük, hogy összejön megint a 50-es
dollárimit, majd nem tudom, májusban jó lenne. Vagy április, de hát az lehetetlen. Rüljek ennek, hogy szeptember után most legalább kapok valamit. És akkor még a százas volt betéve. Ha belegondolok, az maradt volna, akkor még mindig semmi nem volna. De viszont egy nagy geci amúgy a tőzsdén, hogy a bankkártyára akarod küldetni, akkor alapból még levon még a OTP is rá, meg a Twitch is. De viszont így, hogy a 50-es van betéve és PayPal, így sokkal te kevesebbet volna. És viszont a PayPal-on ugyanazt kapom meg, mint... Vagy nem a PayPal, hanem rosszul mondtam. Amit PayPal-ról küldök a bankkártyámra, az ugyanannyi lesz. Viszont a Twitch-nek a fizetési papírján is ugyanez az összeg van. Csak szerintem a PayPal-nál nem volna annyit, mint az, hogy egy magyar banknak küldenek San Francisco-ból. Ugye valamikor sokáltam, hogy összejött 100 valamennyi, és akkor csak 90 jött, csak így. Azért kicsikét így nézek, hogy mi van. Na mindegy, de mennyi volt? Na mindjárt kiszámolom úgy. Nem vont le sokat. Ez 50... 3,72 dollárt, ha talán levont. Maximum. A bankkártyán nem ajánlatos, és mivel már működik a PayPal-om, már előző PayPal-om az céges volt, nem tudom miért. Szóval nem tudtam semmit se csinálni vele. Meg azért volt az kobász, hogy amikor donételtél itt alul, azért kaptam csak 62 centet. Több, mint valószínű. Mert szerintem annyit a Twitch az biztos nem vont volna le. De volt a PayPal is levont. De nem is tudtam elhasználni, szóval rajta maradt az összeg, szóval. Érted, egy eurót kicsit 62 centet, és nézek, hogy mi a fasz. Érted? Szóval abból még a egy minimálisat a Twitch is, de a nagyját a PayPal vitte el, mert céges. És nem tudtam kitörölni se a cégest, hogy rendes legyen, meg semmit se. Ja, kb. De most már az új PayPal-val lent a donation-be, úgyhogy ha valaki elmeteg 1 eurót küld, akkor legalább minimum 90 centet meg kell kapja. Minimum. Vagy passz, nem tudom. Ki kell majd valamikor próbálni. Na most ugye az újat tettem be már mióta, és... És na, a személyi... Vagy hogy mondja, nem személyi, hanem... Nem céges, hanem magánszemélyi, na. Van ott nyitva. 1,5. 1,5, akkor 85 centet kapok. Az mégis jobb a 85 cent, mint a 62. Te beleszámolod, a PayPal 23 centet elvitt az egyből. A cégesen. 23 centet elvitt a PayPal, 15-öt meg még az izé. Twitch. Ez egy kicsikét durva. Én is így néztem, mondom, ennyit biztos, hogy nem. Gondolkoztam, hogy biztos azért, mert céges, utána gondolkoztam, hogy el tudom használni, és semmire nem tudtam elhasználni. De hagytam is úgy, mert nem is lehetett se törölni az akkuntomat, meg se nem visszaváltani az én magánszemélyi számlavezetésre. Azért csináltam új PayPal-t, és most viszont tök jól működik, mert 14-e, nem, 15-e hajnal egykor jött a Twitch-től a értesítés, és már rajta is volt a PayPal-on. Nem, ott a PayPal vont le sokat, mert céges volt ez az előző akkuntom. Nem tudom, miért állította be úgy. Ja, de tudom, miért állította be úgy, mert én hülye a Stream Elements-be, vagy a Streamlabs-be. Kiválasztottam a PayPal,
PayPal Pro-t. Nem a izét, nem a simát, standardot, hanem a Pro-t is hozzáadtam, és azért számolta úgy. Szóval így, ah. De mindegy, most nem tudom, a tovább a szót. Köszi, Kolbász. Legalább minden megvan. Most hát csak azt a 4 dolgot kell holnap majd elintéznem. És jó lesz. Te meg aztán ne idd meg útközben azt a 2 monstert. Jó lesz az neked estére. Vagy nem tudom, mikor lesz. Ne basszál már, kajak, annyit küldtél. A harmadik vagy, Kolbász. Spidey-t mindjárt letalod. Jassz, nézem, 354. Told le. A fogadok, hogy izé fog rátenni még egy-egy-egyeket, hogy ott maradhasson. De ki lesz a második, aki le fogja tolni? Senki. Ott fog maradni nekem harmadik helynek, geci. Az a rusnya név. Hogy fogod azt a 32 névet, mert hogy fogod letolni? Bocsánat, 30452-t. Hogy fogod letolni a szabít? Hát Dújka az ma nem szokott, pedig neki 1500 van. Azt a kurva Kolbászban meg. Hát néznék egyet, az biztos. A értelmetlen. Mi értelmetlen? Nagyon titkos. Azt a kurva Kolbász, 300-szor. De várjál, ha 10k-t küldesz, akkor az arabból 100. 500 dodó. Kemény lenne. Nem tudom én sem, most játszatolnám, mondom. Mindjárt utána nézek. Ötven k bit, az oké. Okay. Teach bits to USD. Ez is USD vészénye. Ugye megnézem valaki, nem itt szólsz. Mindent. Vitek szerzése itt van 25.402 euró, akkor 804 euró lenne. Aha, jól mondtad, Kolbász. 3.13. 313 000. Száz bit, egy cent, mit mondasz? Hát, az biztos, hogy lesnék. Szerintem le lennék sokkolva. Sok érne engem. Egy elektrosok. Lehet, hogy nem is tudnék elaludni aznap. Sőt, biztos, hogy nem tudnék elaludni. Az már fix. De hát szerintem még, ha valaki beküldene 10 000-est egy darab
izé, 10 000 bites, szerintem akkor se tudnék lefeküdni. Mert Szabi az jól tudom, megdöntötte, mert egyszer beküldött. Egyszer beküldött egy 5000-est. 10 000-es még senki nem küldött be. De hát, hogyha Szabit akarod megelőzni, akkor... akkor 50 000, vagy 52 000 lenne, akkor be lennél biztosítva. De mindjárt megnézem, 10 000... 10 000-es... A 164 euró. Sosem. Az komoly kovász. Hát, bazdmeg én... nem tudom, izé... nem tudom, mit csinálnék. Hat misi van. Hat misi van nálam. 6 milla apró. Hát akkor tessék szétszólni. Na, hogy is csak hülyéskedek. Na, muszáj. Aki szeretne, szeretne, aki nem. Na. Jó, van, kolbász. Milyen Isten? Isten nincs, nem létezik. Mit akarsz? Jó, skacok, megyek aludni. Hát kóbász, én néznék egy nagyot, az biztos. Szabi lekerülne a második helyre. De mióta ott van? Ez, amióta izé streamerek, ő van az első helyen, amúgy. Senki nem előzte meg. Még amikor izé kicsi biteket küldött, akkor sem. Egy millabitet. Akkor nem tudnék aludni se. Pörögnék, mint az állat. Adrenalin szint megugrana az egekbe. Hú, baszka meg. Menne fejlesztésekre. Meg minden jóra, Tűs Csatira. Majd kíváncsi leszek, kolbász. Na, minden esetre. Várjál? Mennyit küldött be a Kovabi most? Már tényleg megnézem. Most mennyit küldtem, de most számolgatnom kell. 20? Várjál? 20. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 47. 48. 48 meg 2, 50, ez 140. Az komoly kor lesz. Nagyon szépen köszönjük a bitkókat. Aztán ennyi. Jövőként politizál szemlélet. Nézd meg. Igen? Vagyok. Nem haskacok. Mindenkinek szép jó éjszakát kívánok. Kóbász neked kitartást, aztán majd neked is jó ét. Aztán majd, majd beszélünk. Na, úgyhogy legyetek rosszak.
És szép pénteket mindenkinek. Azt nem tudom fixen mondani, most leszek a dél előtt délután, de este fixen leszek. És horror lesz, szóval. Kemény lesz. Az biztos. Jó. Na jó, itt jó. Na, sziasztok! Sziasztok, jó éjszakot! Holnap este találkozunk. És 30% hogy kora délután vagy délelőtt, de az nagyon-nagyon nem biztos. Azt a kurva korbászt most beszálltam egy picit. De este fix, hogy leszünk, ezt a sikítást meg lehet lentebb viszem. Na valamikor még a játékot is túlülheti. Úgyhogy a játékot is halljam. De ugyanúgy be fogok szállni, szóval tök mindegy. Szóval tök mindegy. Na úgyhogy jó ét nektek.